úgy kezdődött, hogy amikor Lőrinc Kálmán hazajött Amerikából, mert én itthon éltem, és 2 családom van, 2 nagy fiam van, és miután az egyetemen mi együtt jártunk, a régi ismerősöket megkereste. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around 8 o'clock tonight. A Miami-ban járt a volt amerikai elnök, Jimmy Carter, és ott 20 házat építettek egy fekete negyedben, teljesen lerobbant fekete negyedben, és a hétfő keddi napon, amikor elkezdték ezt a programot, nagy vihar volt, és nem tudtak haladni, szerdán pedig az elnök gipszkarton szerelőket keresett. De miért pont gipszkarton szerelőket? Ugye ott rengeteg ügyvéd, orvos, közéleti személyiség dolgozott, hát nem értenek ehhez, és én elmentem, és felajánlottam a munkámat. És az elnök úr, hogy látta, hogy én hogy tudok dolgozni ebben a szakmában, ő megállt mögöttem, és azt mondta, hát így még senkit nem láttam dolgozni. És mondta neki, hogy elnök úr, én vagyok az őrült magyar, és ez a program nekem nagyon tetszik, ez a Habitat for Humanity International-nak a programja, én szeretném ezt elvinni Magyarországra, és hogyha eljön 96-ba, akkor megígérem, hogy a koronának a másolatát vissza fogom önnek adni, mert ugye az ő ideje alatt hozta Cyrus Vance vissza a magyar koronát a magyar nép számára. Ez annyira megtetszett neki, hogy megígérte, ha te meg tudod szervezni ezt az egész programot, pénzt nem adunk hozzá, mondta, neked kell megszervezni, de amennyit te össze tudsz gyűjteni, azt mi is hozzátesszük, és állta tényleg a szavát. Persze hát nagyon sok szervezés ment ebbe a munkába, amikor hazajöttem, és ezért is tetszett nekem az X-nek a programra, hogy gyere haza, mert haza kell hoznunk azokat az embereket, akik megtapasztalták a kinti világot, és itt tudják kamatoztatni azt a tudást, amit ott megszereztek. Amikor elolvastam azt, hogy azon kívül, hogy ez egy keresztény ihletésű, keresztény indítatású program, és hogy milyen fantasztikus módon az emberek közösségteremtő erejét figyelembe véve lenne lehetőség arra, hogy a fiataloknak otthon teremtsük, ami hát azért elég komoly probléma volt a 90-es évek elején, de ma is sajnos az a baj, hogy még ma is. És amit én megérzékeltem itthon saját magamon is, hogy 2 gyerekkel laktam egy 50 négyzetméteres lakótelepi lakásba, aminek akkor nagyon örültünk, boldogok voltunk, hogy van, de az, hogy amiben az 50 négyzetméter olyan volt, hogy amikor elkezdtek nőni a fiaim, akkor már nem tudtam akkora ágyat elhelyezni, egy falon se, hogy amiben elférnek. Tehát 96-ban az elnök úr itt volt, és akkor 10 házat építettünk 1 hét alatt. Képzelj el, Tamás, 1 hét alatt felépült 10 ház. Nem olyanokra, amire mi gondoltunk, ugye, mert ők a kis kockaházban gondolkodnak, és az elérhető lakást akarták biztosítani valakinek, de hát, hogyha valakinek családja van, nem építünk 60 négyzetméteres házat. Mi 100 négyzetméteres házat építettünk, és a családdal, akiket megbeszéltük azt, hogy hány gyereket akarnak. És csodálatos, ami történt, mert volt egy olyan család, ahol 1 gyerek volt, talán 5 éves volt, 6 éves volt, de ők 6-ot akartak. Most 7 is van. Remélem, hogy őket is meg lehet majd mutatni ennek a programnak a keretén belül. Hanem inkább azt mondom, hogy közösségteremtés, mert mi mondok egy példát, egy gödöllői házavatónál, a 5 házba kiállítást vittünk. Minden egyes házban adtunk egy művésznek lehetőséget, akik szintén padlón voltak, mert nem volt helyük, hogy hova állítsák ki a ter, és itt ingyen adtunk nekik helyet. De ugyanakkor a közösségnek meg azt az élményt hoztuk meg, hogy egy kiállítást helybe vittük, és biztos, hogy volt közöttük olyan, aki még életében nem tette be egy kiállításra a helyét. A másik 5 házban pedig open house kiállítást csináltunk. Összeszerveztünk konyhabútor céggel, tehát lényeg az, hogy berendeztük a lakást, hogy adjunk egy ízlésmintát
a fiataloknak, hogy lehet egy lakást berendezni, de úgy, hogy ezekkel a cégekkel megállapodtunk, szerződést kötöttünk, hogyha tőlük vásárolnak, akkor adnak egy bizonyos fajta kedvezményt a fiataloknak, tehát olcsóbban megvásárolhatta mondjuk azt a konyhabútort, és ugyanakkor egy bizonyos százalékot még vissza is folyattak az alapítványnak. Tehát egy abszolút korrekt, tisztességes, szerződéses keretek között zajlott kulturális élmény, ízlésformálás, az, hogy a fiatal, aki egyébként is nehéz helyzetben volt, tudtunk neki. Nekem volt egy komoly vitám erről a programról egy közeli ismerősömmel, és azt mondta erre, hogy miért tegyük mi azok alá, akik hazajönnek, azt, ami azoknak sincs meg, akik itthon vannak. Előbb inkább nekik kellene mindent megadni lehetőséget, hogy előre tudjon lépni a jelen helyzetben az itthon lévő fiatalság, és amikor már nekik jó, ezt meghallják a külföldön lévők, és maguktól haza fognak jönni. Hát ez nem egészen így van. Mi a programokkal bizonyítottuk, hogy itthon lévő fiataloknak építettünk házat. 40 házat építettünk. És ők oda eljutottak, hogy a középosztályhoz tartoznak, nyugodtan tudnak dolgozni, és a társadalom hasznos tagjai lehettek. Na most, hogyha ezeket az embereket, akik viszont kint megtapasztalták az ottani életformát, az ottani érzést, hogy semmi sem lehetetlen, mint ahogy én is tudom, meg kell oldani a problémát. Egyszerre kellene olyan csáberő, ami egyrészt az otthonteremtésbe, amit, hogyha ezt újraélesztjük kereszténydemokraták fiatal szervezetén keresztül, mert szívesen átadjuk a konstrukciónak a lényegét, a tanácsadást, segítünk mindenben, hogy az egyik az otthonteremtés nagyon fontos, de ha az otthonteremtés mellé nem párosul egy elfogadható jövedelmet biztosító állás, akkor azt a szerény törlesztő részletet se tudja fölvállalni a fiatal. És ugyanúgy az itthoniaknak is, mert azt hiszem, hogy vigyázzunk el azzal is, hogy az itthon lévőket se szabad megsérteni, hogy ő számukra nem építünk, csak azoknak, akik valamilyen úton, módon vagy merészek voltak, és azért mentek ki, vagy adott egy lehetőségük, vagy a szülőkön keresztül, de ugyanakkor nagyon fontos, hogy azokat is hazahívjuk, mert azok más értéket tudnak visszahozni az országba, tapasztalatot, akár abban a szakmában, amiben kimentek. Hát, hogyha a szakmájukban dolgoztak, mert sajnos az is előfordul, hogy kimennek komoly szakképzett emberek, teljesen mindegy, hogy orvos vagy műbútorasztalos, és nem biztos, hogy abban a szakmában tudnak állást kapni külföldön, hanem mosogatnak, vagy sokkal egy teljesen eltérő dologban dolgoznak, de úgy érzik, hogy ott ki tudják termelni esetleg az itthoni majdani, vagy össze tudnak spórolni ahhoz, hogy itthon el tudjanak indulni, de meg kell nekik adni azt a lökést, hogy visszajöjjenek. Aztán Márai mondta azt, hogy menj el nyugatra, tanulj meg mindent, de ne feledd, hogy honnan jöttél. The clock again, we're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, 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 no broad daylight. Gonna rock around the clock tonight. Fantasztikus forrásanyaga van ennek az országnak, ami a fiatalokban benne van. Ne engedjük meg, hogy elmenjenek, akik elmentek, próbáljuk haza, és akik itthon vannak, azokat is becsüljük meg. Hát különféle segítséggel. Ön ma hazajönne? Biztos hazajönnék, mert azért megtapasztaltam 23 év alatt, hogy kint nagyon nehéz. És annak ellenére, hogy nagyon jól éltünk, hiszen mindig jól kerestem, de akkor is hazajönnék, mert tudom, hogy ott nincs már feladatom. Itt pedig van feladat, és nagyon szépen írja le Pasa Albert az egyik könyvében, az Elvész a nyomban, és mindenkinek ajánlom, hogy ezt tessék elolvasni, hogy mindenkinek van egy feladata, egy küldetése, amely Istentől való. És ez ellen nem lehet elmenekülni, és nem is akarok elmenekülni, de hazajönnék természetesen. Köszönöm szépen.